Épp 100 éve az Est-újság mozgófilmes melléklettel kezdte gyarapítani profiát. 1918 őszétől a következő év tavaszáig minden héten a lapban megjelenő cikkekhez készítettek mozgóképes híranyagot. Ezt a sorozatot váltotta fel 19 tavaszán a Vörös Riport film, amely már a Tanácsköztársaság híradója volt, és amely annak bukásáig tartott. A híradók kameranegatívját és kópiáit a Tanácsköztársaság leverése után a rendőrség elkobozta és bűnjelként őrizte. Így maradt fenn hiánytalanul csaknem egy évnyi filmkrónika, amelyet most a Magyar Nemzeti Filmarchívum digitalizál, hogy legérdekesebb riportjai alapján hétről hétre megmutathassa, hogyan éltek a magyarok 100 évvel ezelőtt. ...1919. május 14-én Böhm Vilmos hadseregfőparancsnok a keleti front tartalékseregeinek és vonalcsapatainak megszemlélésére indult a főhadiszállásról, mely akkoriban Gödöllőn volt. Első állomása Cegléd volt, ahol csatlakozott hozzá Vágó Béla hadtestparancsnok és Szamueli Tibor népbiztos, hogy elkísérjék útjára. A szemle előtt a katonazenekar az Internacionálét játszotta. A csapatok a főtéren sorakoztak fel ezredenként és zászlóaljanként, valamint csapatnemek szerint oszlopokba rendeződve, köztük a nemzetközi ezredek orosz és osztrák zászlóaljai is. A hadseregfőparancsnok kíséretével együtt végigment a csapatok előtt, majd a csapattestek vonultak el előttük fegyelmezett menetben. A katonai küldöttség innen a 30-asok kecskeméti állomás helyére indult tovább. A Népszava szűkszavú beszámolója szándékosan nem említette a következő állomás nevét, egy héttel később azonban a filmhíradóban már megnevezték a várost. A főparancsnok a szemlét a külterületen lévő vásártéren tartotta meg, a zászlóaljak ezután bevonultak a városba, ahol a főtéren, az akkori piactéren masíroztak el Böhm Vilmos és kísérete előtt. Jól látható, amint a csapatok a nagy templom mellett haladnak el. Szemle előtt és után a katonazenekar fölváltva játszotta az Internacionálét és a Marseillaise-t. A frontvonalhoz egyre közelebb érve a csapatszemle következő helyszíne Szolnok volt. A pályaudvaron Steinbrück parancsnok, az itt tartózkodó csapattestek főnöke fogadta Böhm Vilmost, Vágót és Szamuelit. A pályaudvar előtti térségen oszlopokba sorakozva várták a tartalékcsapatok a hadsereg főparancsnokot, aki megszemlélte őket és minden tekintetben a legteljesebb megelégedésének adott hangot. Steinbrück parancsnok a tartalékcsapatok szemléje után az állásokba kísérte ki a küldöttséget, hogy a harcoló alakulatokat is megtekinthessék. Állandó fegyverropogás közepette egészen az első állások legszélsőbb pontjáig jutottak el, ahonnan már az ellenség állásait és mozdulatait is meg lehetett figyelni. Böhm hadsereg főparancsnok ezután visszaindult a főhadiszállásra. Útközben megállt, még az egyik front mögötti városban, minden bizonnyal Abonyban, és megszemlélte az ott tartalékban lévő székelyezredet.
lelkesítő beszédben buzdította őket a Magyar Köztársaságért, és ezzel együtt a nemzetközi proletár forradalomért vívott harcra. Beszéde végeztével a hadsereg főparancsnok visszatért a főhadiszállásra. Stromfeld Aurél, a Vörös Hadsereg vezérkari főnöke a hadihajóraj fölött tartott szemlét Budapesten május 19-én hétfőn délelőtt, és részt vett a gyakorlatozásukon is. 11 órakor érkezett az óbudai hadihajós laktanyába, ahonnan motorcsónak vitte a közelben horgonyzó Szamos vezérhajóra. Innen indult el a hajóraj lefelé a Margit-sziget megkerülésével. A Szamost két testvérhajója, a Maros és a Lajta Monitor követte, oldalt pedig a futárnak beosztott Fogas őrnaszád. A főváros lakossága a hidakról és a partról nézte a hadihajók elvonulását. A Komárom és Pozsony ágyúnaszádok közvetlenül Csepel felé haladtak. A gyakorlatozás során a vezérkari főnök által adott feladat szerint nekik kellett kipuhatolni és aknákkal meggátolni az ellenséges hajók felfelé nyomulását. A Pozsony gyorsjárású hajó volt, amelyet két, egyenként 750 lóerős, naftával fűtött turbinás gép hajtott, és amely két 7,5-es gyorstüzelő ágyújával és 4 gépfegyverével jelentékeny harci erőt képviselt. A 3 monitor a vasúti híd alatt várta be, hogy hírt kapjon az ágyúnaszádoktól az általuk elvégzett feladatról. A Szamos 5 perc alatt állította fel árbócát, hogy rádióállomása fölvehesse a híreket. A hírszerzők szárazföldi rádióállomása a Margit-szigeten volt. A vezérkari főnök megszemlélte a vezérhajó teljes berendezését, az újonnan fölszerelt ágyúkat, a lakóhelyiségeket, a gépházat, a lőszerkamrát és a konyhát. A hadihajós műszaki hivatalnak mindössze 6 hete volt arra, hogy az Antant által minden fontos alkatrészétől és ágyúitól megfosztott hajókat felszerelje és harcra kész állapotba hozza. A hajók fegyverzetét nehezen és csak gyengébb eszközökkel lehetett pótolni, melyek harcértéke meg se közelíthette a régebbiekét. Ennek ellenére Stromfeld vezérkari főnök a szemle végeztével fél 2-kor elégedetten szállt ki a hajóból az eskütéren. A Vörös Híradók eredeti kameranegatívjai közül került elő ez a felvétel, melyen az egyik segédmonitort, a Sámsont éppen átkeresztelik, s új nevét az oldalára festik. A proletár parancsnoka Mészáros Dezső volt. A Vörös-Dunai hajóraj főparancsnoka Georgievics Ödön, a törzskari főnök Szabó Benő volt. A Szamos monitor Zimmermann Elek hajóparancsnok vezetése alatt állt. A felvételen a hajóparancsnokság tagjai között ott látható Stromfeld Aurél is. A hadihajós vízirepülőosztag 3 hidroplánja is részt vett a gyakorlaton, a monitorok körül repültek, hogy jelezzék az ellenség felderítését.
A Dunaőrség a hajóraj ütőképességét a hidroplánok számának növelésével kívánta fokozni. A C1-es volt a vízirepülő század igáslova, az ismert bevetések nagy részét a V-29-esek végezték. Különösen a Vörös Hadsereg májusban megindított északi offenzívája során játszottak fontos szerepet a felderítésben, valamint amikor bombatámadást is végrehajtottak Komárom felett. Július közepén hivatalosan 2 hidroplán szerepelt a hadihajózás hadrendjében, valójában azonban ennél jóval többen rendelkeztek. A románok novemberi zsákmányjegyzőkönyvében összesen 11 repülőcsónak, illetve vízirepülőgép volt feltüntetve, mint a Csepeli és Albertfalvai vízirepülő század tartozékai. Az UB-3 tengeralattjáró szintén a Vörös-Dunai hajórajhoz tartozott ekkoriban. Még 1919 márciusában került az akkori Dunai Flottilla birtokába az elhagyott orosz tengeralattjáró, melyet az Aldunán Turnu Severinnél őriztek, s próbáltak üzemképes állapotba hozni. A háború végén, az év októberében a zsákmányt először ott akarták hagyni, mert 60 cm-rel nagyobb volt a merülése, mint amekkorával közepes vízállásnál a Vaskapun át lehetett volna vontatni. Végül a kis búvárnaszádot 2 uszály közé rögzítve hozták fel Budapestre, az Óbudai tengerészlaktanya kikötőjébe. A Tanácsköztársaság 1919. május 27-i mozgósítási terve szerint parancsnoka Hertelendi Andor fregathadnagy volt, aki korábban tengeralattjárón szolgált. A kis tengeralattjáróval több merülési próbát is végeztek, de arról nincs adat, hogy bevetésre is került volna. A július közepén kiadott hadrendben a besorolása már csak világító és légsűrítő hajó volt. A kameranegatívok és kivágatok közül került elő a Vörös Riport film egy másik hiányzó anyaga is, mely szintén a hajóraj szemléje során került rögzítése, s egy búvár merülését mutatja be.